Már itt is van. Hello! Hello! Oh. A tékozló fiú! Szia, Charlie! Szia, Willy! Hogy ityeg? Adj egy csókot anyádnak, vagy szájba ruglak, te here! Szia! Hé! Hey! Vajon mondtam-e már? A szívem megáll... Hé! Hey! Kussolj! Valahányszor hogy látom őt... Kicsit se jól! Gyere csak, Charlie! Elégyél csak a konyhába, úgyis odavaló vagy! Sziszatolj csak a rezette anyám asszony katonája! Húzd a beled, köcsökfejű buzibogár! Nézd csak, mama! Hoztam apának Haggist. Ó, de kedves vagy! Köszönjük! Nem láttam Haggist már évek óta. Faj! Én utálom, de az apád majd boldogan felfalja. Nézd megint! Szegény Tony feje szét fog robbanni ettől a sok ultrajobbos szemétől. Mert mindenki tudja, hogy a világ öt legbefolyásosabb embere titkos szövetségre lépett Pentavirátus néven, hogy irányítsa a médiát. Ők a világ urai, fiam. 3 évenként Colorado-ban van a titkos találkájuk. Ott beszélik meg, milyen újságokba kell tömni a lovettát. De bizony. És ki ez a Pentavirátus? A királynő, aztán a pápa, a Getik, a Rothschildok, a Kentucky Fried Chicken-es ezredes. Hogy gyűlölöm azt a pofát, gülű szemeivel és az önelégült vigyorával! Lapszáltak a szárnyas árak, anyád! Apa, miért utálod szegény ezredest? Mert olyan kémiai adalékkal hízlalja a csirkéit, amitől csak 2 hetente áll flabrázni, seggfej! Nagyon érdekes. Kukuk! Nem kérsz egy pohár juice-t? Nézd csak, mit vettem! Egy juice tigris. Juice tigris? Juice tigris. Semmi sem áll neki ellen. Juice diétán vagyok. A Weekly World News-ban találtam egy juice diétát. Gól! Az Isten! Hogy bevallta? Na gyerünk már az ismétléssel! Dinnye, vidd onnét a búrád! Nézd már ezt az iszonyú fejet! Olyan, mint egy narancs a fogpiszkálón. De lerakott komplexussal. Mert akkora tök van a nyakán, mint egy kisebb bolygó. Saját légkörrel. Dinnye! Kushagy! Hol az újság? Már megy is! Dinnye! Az újságot! Most! Emeld meg azt a tököt a nyakadon, aztán dülöngéljen újságért! Görgesd már el érte azt a gigáci koponyást! Mert ennek a gyereknek a feje valósághoz Sputnik, ott bolyong vele az űrbe, és tele van napfoltokkal. Ez már les volt, mi? Telebőgi éjjel miatta azt a hatalmas párnáját.